Bocsánat, én megkaptam az idézést, nem lehetne, hogy ennyiben hagyjuk? Nekiestél egy rendőrnek. Nem hinném. Hé, a régi időkért. Mit tehetünk? Mit akarsz? Mit adjak neked? Mennyit kaphat egy ilyen támadásért, Jay? Minimum 5 évet. 5 év. Ne, fiúk! Nem áll! Ne! Fiúk, mit akartok? Ki kéne? Kit hozol? Nem akarjátok Benga Al Bukiát a könyvelőt? Eladom. New Jersey. Ne, állj! Ráakadtunk. Ő az. Ő a Buki. Oké, Carlo. Kopj le. Hogy itt? Na, húzzál innen. Ez... inkább nem. Na, Ne izé! Kire tapadunk rá? arra, aki a kocsiért jön.